Itt, ez az, fogod, mehetsz. Ez az, utána lesz egy jobb három aszfaltvár, ez is ittől. Ez az, itt beteszed. Ez az, utána van egy 400-as szar, végén a féktára figyelsz, mert jobb három felére megyünk. Jobb három felére megyünk, itt lesz oda a kereszteződéses szar. Jobb három felére megyünk majd a jobb háromba. Teszed be neki, ez az, még tegyetek, ez az, de van 150-ük, aztán van a harmadikos. Ez is így, teszed, itt rög. Ez az, van 22. Jobb három fejére, utána 150, bocsánat, bal három, utána jobb három, aszfaltvár, bal három, ez az, jobb három, aszfaltvár. Ez az. Bal három szar, bal 33 szar, ez az, tegyen neki. A jobb három is szaros, de kétről próbáld, ez az. Próbáld kétről, ez az. Aztán van 250-ed, még egy jobb 33 patkás lesz. Van 251, jobb 33 patkásod lesz. Kicsit legy, jobb 33 patkás. Van egy százasunk, bal 2 gumis lesz. Bal 2 gumis lesz. Kétről. Tolja, jobb 2 gumis. Utána 100 szar. Lesz egy sima jobbunk. Lesz a lassító, sima jobb után egyből. Sima jobb után lassító egyből. Engedd be. És itt elmész. Utána van egy lejtünk. Aztán van egy bal 22 aszfaltvár. Újtott. Ja. És az aszfaltvár most a sima bal lesz fehére. Ez az, ez a jobb egy fehére lesz. Jobb egy fehére. Utána lesz egy 400-ason, ami lejt, és a lassító benne lesz itt a gödörbe. Látni fogod, toljad neki. Látom majd, toljad neki. De rajta lesz egyben egy sima jobbos. Húzd ki. És megyünk a sima jobbba, ez az. Tehát lesz egy 100-ason lefelére, ami dobáld. És a jobb 2 lesz rajta. A jobb 2. Ez aztán bal 33, ez az. És utána jobb 2 gumis lesz, ez az, fogjad. Jobb 2 gumis, rajt lesz a jobb 1. Jobb 2 gumis, tegyen, jobb 1-et is teszed, bal 1 gumis lesz rajta. Utána van egy 150-et, itt a bal 1 gumis, utána 150 emel, dobhat is a vége, utána vagy egyből lassító lesz. Beengeded. Tegyen neki, de sima jobb lesz rajta. Utána 100, sima jobbot is teszed, emel. És teszed a sima jobbot is, emel. Mire teheted, sima balt is emel, azt is teheted. Ez az a 100-as, aztán sima balt is teszed, a 200. Végbe jobb 3 szar. Szalakorlátos szaros, ittről. Ez az, szedjen csak, tegyen. Utána sima bal, emel végig, sima bal, utána lesz egy 100-asat, ami megint emel, utána a sima jobb lesz, itt a sima jobb volt, aztán 400, aminek a vége lassító. Látod a lassítót, ott van, ez az ott a lassító, utána lesz egy 100-asod, lassító után lesz egy 100-asod, és a bal 22, a nyújtott szaros, utána rajt lesz a jobb 22, ez is szaros, gumira teszed a gumira, 22 nyújtott, de ezt úton, mehetsz, ez az, mehetsz, 300 a vége nagy fékben, itt a busz megálló jobb kitérő, ez az, gumira figyeljen, tűzzel neki,